Sziasztok, Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Nagyon-nagyon régen volt könyvtámasz bemutató a csatornán, úgyhogy itt az ideje, hogy újra elővegyem ezt a tematikát is. Ezúttal az In The Puzzle-től kapott Sakura Dancing japán diorámát könyvtámaszt fogom bemutatni. Tartsatok velem! Láthatjátok, egy nagyon szép cseresznyevirág színű háttérrel rendelkező dobozban érkezik a termék, ahol láthatunk egy hatalmas képet a könyvtámasz belsejéről, mindenfajta részlettel, lesz itt japán vasút, folyó, macska is ül, ugye a cseresznyefák, úgyhogy tök jól néz ki. Rolife, mint márka, pontosabban ugye Robotime könyvtámasz. Kicsit izgatott is vagyok, mert én eddig csak Cute Bees könyvtámaszt raktam össze, a Robotime-tól még sose. Ugye nekik a Rolife egy albrandjük lényegében. Itt van a kis Do It Yourself felirat, a neve TGB01-es a termékkód, van egy kis aprócska angol idézet, figyelmeztetések, és a kézkönyvtámaszunk, ahogy a könyvek közébe van állítva. A készlet oldalán lényegében nincs semmi, még itt van egy sematizált rajz a könyvtámaszról, ahol néhány részletet részletesebben bemutat. Itt lesz benne egy érintőkapcsoló a fényhez, írja, hogy milyen szépen kidolgozott a folyórész, az akkumulátor, vagyis hát az elemtartó box az itt hátul fog elrejtőzni, lesz benne ugye egy kis vasút, és ha jól látom, hátul még egy tükörszerű elem is lesz benne. Itt pedig láthatunk további könyvtámaszokat ugyanettől a Rolife almárkától. Van itt egy kis napfényes városka, és két Harry Potter-szerű mágikus könyvtámasz. A Casebook Nook az 19x11,5x22 centis lesz, és itt pedig rengeteg egyéb információ van, kezdve azzal, hogy két 3-ás elemmel fog majd működni. Na de nézzünk bele a dobozba. Mint mondtam, elég izgatott vagyok most, ugyanis én azt tudom, hogy egy Cute Bees könyvtámasz doboz, amit tartalmaz, de egy Rolife-ost még sosem bontottam ki. Oldalról kell kinyitni, és úgy kell kihúzni a tartalmát. Rögtön megkapjuk felül a különféle lézervágott síteket, meg az egyéb elemeket tartalmazó részeket. Alulról így néz ki egyébként egy ilyen lézervágott falap. Én imádom Japánt, és imádom a japán kultúrát, azért is választottam ezt következő készletnek. Van egy nagyon szép díszes összerakási útmutatónk, ugyanebben a cseresznyevirág színben. Nagyon sajnálom, hogy nem színes. Hozzá vagyok szokva, hogy a Cute Bees összeszerelési, összerakási útmutatók, azok színesek mind. Hát ez nem. Viszont azt látom, hogy nagyon részletesen mutatja be az összerakást. Hát itt annyi színes, hogy a végén a további könyvtámaszokat láthatjátok nagyban. Egyébként 33 oldalas lesz az összerakási útmutató. Itt még látjuk, hogy milyen további eszközöket kapunk hozzá. És itt meg is kapjuk ezeket a további elemeket. Csavarhúzó, fém, felfogatók, 3D-s elemekből egy-kettő, korlátelem. Van benne ragasztó. Na ez nem vagyok hozzá szokva, ugyanis a tengeren túlról érkező csomagokban nincs benne a ragasztó, azokat kiszedik, mindig tiltja a szállítási szabályzat, de mivel ugye ez Magyarországról érkezett az In The Puzzle-től, benne van a ragasztó. Tök jó. Bár én szeretem ez most nem reklám, de a Loctite-os pillanatragasztót használni ezekhez. És ugye itt van az elemtartó boxunk, amihez hozzá van itt az érintő panel rész csatlakoztatva, valamint kapunk 4 millis csavarokból 16 darabot. Vajon mit kell benne csavarozni? Könyvtámaszba eddig még sose kellett csavarozni. Már most a könyvtámasz összerakásnál is ugyanazt a metodikát fogom használni, mint az építőkészleteknél, tehát az összerakási procedúra különféle fázisait meg fogom mutatni majd nektek, hogy hol is járok, és utána pedig megnézzük majd a kézkönyvtámaszt részleteiben együtt. Úgyhogy ne menjetek sehová. 7 lépéssel készültem el, 31 lépésből áll az egész könyvtámasz összerakás, de szeretném megmutatni, hogy eddig milyen elemekkel készültem el. Rengeteget kell ragasztani. A Cute Bee könyvtámaszoknál én már most ahhoz szoktam hozzá, hogy elég kevés a ragasztás, inkább egymásba kell pattintani csak az elemeket. Itt meg szinte minden elemnél brutális mennyiséget, no de nem baj. Nézzünk, mi van egy kis sorompunk,
mint láthatjátok. Tök jó a színe, éppen piros jelzés van. Egyébként jól néznek ki az elemek, a különféle képek is jól mutatnak, úgyhogy ezzel nincs probléma. A részletességgel meg vagyok elégedve. Van egy kis klímánk, ezt is meg kellett csinálni jó sok elemből egyébként. Van egy kis, nem is tudom, cégtábla lenne ez. Van még rajta egy felirat is. Meg kellett csinálni 4 ablakot, amit majd be kell állítani, és el kellett kezdeni a cseresznyevirágokat is megalkotni. Ezek több rétegből állnak, mint láthatjátok. Meg volt adva, hogy hova kell egymásra ragaszgatni őket. Nem néznek ki rosszul egyébként. A 8.-9. lépés az ennek a kis vasúti kocsinak az elkészítésével telt. Ez valamilyen kis turista vasút lehet, tehát ez nem a Shinkansen azért ezt úgy kell elképzelni, hogy a 9. lépésen belül 21 allépés volt. Tehát most az, hogy 31 lépésből áll az egész, az azért jóval több ennél, mert fel vannak még osztva allépésekre. Egyébként szerintem nagyon jól néz ki, iszonyat sok elemből áll, ugye üldögélnek benne turisták, ott van a kis mozdonyvezetőnk elől, egy kis plexilapot kellett beleragasztani felirattal, ugye itt van az áramszedő rész, van egy kis virág, itt van az alja, ugye a kerékrész, még egy lépcső is van, ilyen hajlítható elemekből kellett körbe megcsinálni az egészet. Úgyhogy nekem nagyon tetszik, tök jól kidolgozott, de itt is rengeteget kellett ragasztani, minden kis elemet, még például itt a világításnak a 2 kis téglalapját is ragasztani kellett. És ugye ez a 315-ös számú mozdony vagy járat lényegében. 11. lépés, felkerült a sinekre a kis szerelvényünk, a jelzőberendezés is a sorompóval, valamint mellé kellett már rakni egy kis cseresznyefát, így már azért jóval mutatósabb. Kezd összeállni, valamint már ugyanebben a lépésben el kellett kezdeni a folyó részt elkészíteni, ide már bele kellett az elemtartó boxot rakni, és elméletileg már most működik is az érintő kapcsolóval a LED világítás. 17-es lépés, el kellett vezetni már az érintő kapcsolónak a LED szálját, valamint egész szépen kezd kialakulni a kis folyócskánknak a környezete. Itt is különféle lépcsős részek, itt ugye egy átívelős, ezen az oldalon is megvan már a lépcső a korláttal, úgyhogy szépen kezd testet ölteni a könyvtámasznak a belseje. 21. lépés is kész, egész szépen alakul már a könyvtámasznak az egyik oldala, különféle feliratokat kellett felragasztani, csinálni kellett egy egész épület oldalt ablakokkal, van itt ugye egy klímánk, amit korábban elkészítettünk, valamint ugye itt a cégtábla, ide lett téve egy egész barackfa ág, úgyhogy egészen pofásan néz már ki. Szerintem szépen lassan el kell kezdeni majd összeépíteni az egészet. Ja, és könyvtámasznál én ilyet még korábban nem láttam, hogy csavarozni kellett különféle rögzítő elemeket 3 sarokra is. Valószínűleg ezekkel lesznek majd az oldallapok összefogatva. 24. lépés vége, elkészültem a könyvtámasz másik oldalával, ez lesz ugye a belső oldala. Tök jó megoldás, hogy egy kis lámpabúrát is kellett felrakni, és abba kellett a LED fénynek a végét elrejteni. Van egy kis ajtón, különféle táblák itt is, és akkor itt a másik oldalán jön ki a LED világítás. És ha jól láttam, akkor már a következő lépésben tényleg össze kell állítani a könyvtámaszt és magát. És ahogy gondoltam, a 25. lépés végére már így nézünk ki előről, ez szemből a jobb oldal, hátulról, és ilyen tök jó kis kép van a könyvtámasz nevével a másik oldalon. Tényleg megéri a fáradozást, higgyétek el, nekem nagyon bejön. Úgy döntöttem, hogy megmutatom még a könyvtámaszt, mielőtt fölkerül a hátlap meg a teteje, már egész szépen néz ki, minden oldala felkerült, láthatjátok, és az nekem különösen tetszik, hogy ide bele kellett állítani egy vékony tükröt, hogyha a másik oldalról belenézzünk, akkor tök olyan, mintha sokkal mélyebb lenne a könyvtámasz. Egyébként ide fentre is ment egy LED világítás, felülről világítja meg, valamint itt alul rejtőzik még egy kis
lámpa búra, abba kellett a másikat bevezetni. És hogyha belenéztek, akkor a tükörnek hála tök olyan, minthogyha még tovább lenne a könyvtámasz. Ez nagyon tetszik nekem. Na de nem maradt más hátra, tegyük fel a tetejét, a hátulját, és utána megnézzük a készkönyvtámaszt. Elkészült a könyvtámasz, igazából nem sok volt már hátra az előző lépés után, így néz ki előről. Ugye van egy oldala, Sakura Densia Stories in Books, ugye történetek könyvekben, ez a felirat durván, ugye itt is láthatjuk sematizáltan ezt a kis turista vonatos látképet, hátulján szintén Stories in Books, Designed by Robotime, ugye a gyártó, és itt olyan, mint hogy a vonatnak az ablakai néznénk kifele, a harmadik oldalán pedig a jelző berendezés a sorompóval látható. A tetején szintén egy Stories in Books feliratot egy könyvecskével, valamint láthatjátok, hogy ki van vágva, egy plexilap van benne. Kis cseresznyevirágok is vannak ráfestve. Na de a könyvtámasz igazi feature-je, az ugyebár a LED világítás. Láthatjátok, hogy ide van felrajzolva az érintő kapcsolónak a jele, oda kellett felcsavarozni, és hogyha hozzáérek, akkor tadam, fel is kapcsolódik a két LED-fény, és tök jól be is világítja az egész könyvtámasznak a belsejét. A részleteket most már nagyon nem mutogatom végig, kicsit közelebb hozom azért, hogy körbe tudjatok tekinteni benne, de az összerakás során azért megnéztük minden egyes kis elemét részletesen közelebbről is. Szerintem nagyon szép, tök jól hozza azt a japán érzést, a japán kultúrát. Ezek a ablakok, ezek néha picit rakoncátlankodnak, de csak sikerül beállítani. Még azt külön megegyezném, hogyha egy kicsit össze akarom vetni a Cute Beast könyvtámaszokkal, hogy azon kívül, hogy az oldallapokat, fedlapot rá kellett pattintani, itt a sarkain, láthatjátok itt talán picibe, meg is kellett csavarozni, egymáshoz kellett őket szépen rögzíteni, ezáltal jóval stabilabb a tartásuk. Ez azért egy pozitívum. Sajnos maguk a falapok, azok jóval vékonyabbak, mint én a Cute Beast könyvtámaszoknál hozzászoktam, úgyhogy jóval óvatosabban kellett kiszedni azért a darabokat. Egy-kettő el is tört, bevallom férfiasan, de ezeket gyorsan pillanatragasztóval összeragasztottam. Pontosabban az egyiküknek voltak pótdarabkái, azért bőven raktak mellé pótdarabokat, hála az égnek. Kezdő könyvtámasz építőknek nem feltétlenül ajánlom, ugyanis elég sokat kell ragaszgatni, lehet, hogy egy kicsit egyszerűbb modellel érdemesebb kezdeni, de ki vagyok én, hogy ezt megmondjam, ha tetszik, akkor nyugodtan próbálkozzatok meg vele. Egy részletet azért kiemelnék, itt egy könyvesbolt lenne szerintem, itt az ajtaja, és tök jó, mert úgy kellett megcsinálni, mintha belátnánk, és ugye a kirakaton keresztül látnánk a felpolcolt könyveket. Én összességében teljesen elégedett vagyok a könyvtámasszal, nagyon tetszik, tök rég raktam már össze, úgyhogy ez egy jó élmény volt, egész jól is haladtam vele. Az útmutató annak ellenére, hogy nem színes, tök jól olvasható, elég egyértelmű, úgyhogy ezzel nincs probléma. Az Inda Puzzle-nek az oldalán, ha jól tudom, van raktáron, olyan 17 000, 18 000 forint körül beszerezhető. Szerintem az egy tök jó ár érte, ugyanis összerakása után egy nagyon-nagyon egyedi darab kerülhet a polcra, akár a könyvek közé, hiszen ez a funkciója. Én még egyszer köszönöm nekik, hogy a rendelkezésemre bocsátották ezt a készletet. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Ha igen, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot, írjátok meg a véleményeteket a könyvtámaszról, nektek hogy tetszik, raktatok-e már össze, kipróbálnátok-e esetleg. Ha igen, akkor utcú neki, szerezzetek be egyet, hiszen láthatjátok, hogy tényleg nagyon egyediek, és tényleg rengeteg részletet tartalmaznak. Minden polcon jól mutat egy ilyen. Főleg, hogyha valaki igazi könyvmoly és imádja a könyveket. Na de nem is dumálok tovább, hamarosan érkezem a következő bemutatóval, ami várhatóan ismét egy Lego-kompatibilis építőkészlet lesz, immáron egy picit a karácsonyra hangolódva. Mindenki vigyázzon magára, további szép napot nektek, sziasztok!